De fáj a hasam! Ez mi? Azonnal orvoshoz kell mennem! Te jó szent szar! Kijutottam innen! Már annyira éhes vagyok! Azt már nem engedem, hogy kigyere a hasamból! Betiltott technika! Regenerálódás! Hú, de jó az új orrom! Hello! Fúj, bazd meg! Ki ez a buzi faszfej? Te jó Isten! Neked rohad a beled vagy mi? De te amúgy is ki vagy? Ja, bazd meg! Te vagy az a buzi Mário! Megölted Vegitát, te mocok! Ezért meghalsz! Kienzan! Há! Meghaltál, te szarrágó! Ki halt meg? Betiltott technika! Regenerálódás! Mi a pöcs? Meghalsz, te köcsög!